Szerintem ez most lesétálunk oda. Hát valószínűleg tartom. Kert, mondjátok már, hogy mi ez, tehát érted? Nem szabad meggyújtani a szépet. Ide nincs neked olyan... Kell a... Már 500 Hát a kincstárak egy rekonstrukciója. Állítólag eredeti kövekből. Ez Athénnak volt a kincs. Hát azok nem eredetiek, a fehérek. Ott is egy milyen összerakott téglafal, illetve nem is tégla. Ezek mik lehettek? Nincs. Gyere már onnan el! Ott ül az őr, és minket figyel, azért. Ülj a lépcsőn. Ott a kis lépcsőzben. Itt is itt elárjön. Információs táblasz. Nincs. Kolléganőnk tanult Itt van valami. Wikipédia. Bemutatja, milyen gyönyörűen össze van ívesen faragva. Ráadásul írások is vannak benne. Kicsike írások is vannak benne. Amit a mai napig nem tudtak lefordítani. Nem, mert hát ezt mire valaki bejegyzetelte. Ezeket a hullámos összefaragásokat megcsinálni.
Ezek a kezdő kőfaragók nem sikerült talapzatai. Ott van egy szép talapzat. Ezzel látszik végig. Majd. Hát azokon a oszlopokon nézd. Nincsenek kijavítva. Mit jelenthet? Kígyófejekkel ellátott összetekeredett oszlop. Igen. Nem, Hát a összetekeredett maga a kígyó. Ezek össze vannak tekeredve a kígyók is. Aha. Itt vannak. Fog tartani egy ilyen... Arrafelé már mutattuk a képet. Itt volt valami boltűves átjáró. De jó. Ott ilyen évek, minden. Lent hagyjuk az üdítőt, kapcsolták a Na, közeledünk a színház fele. Úgy néz ki, lekésték az előadást. En fait, on a commencé par là, puis après on a passé le bas. nem menj be, csak így C'était là. fegyveres. Mais c'est que là-bas, il y a des pas sortis, je vois en fait. Oui, mais là aussi. C'est peut-être des panneaux. Amit szoktál játszani, olyat játszani. Ja. Jásd a Fortnite színdarabot. Akkor csak legyél önmagad. Kecskement a kis kert, káposztát leegette, de vigyázz, kecske ugort vissza, jön káposztát. Jó vagyok. De milyen jó hangja volt. Tapsoljuk meg. A Kecske ment a kertembe című előadást hallottuk. Krisztoforusz Unosz. Fortnite is, az a bugyin. Ez meg felvétel alatt volt. De mit akartok, hogy előadják? Kisebb, engedd már el a ruhámat. Mit akartok? A nagy Fortnite színdarabot, de arról lemaradt. Sikerült beelőzni a turistákat, Leszállunk a kocsiba. és most mindenki dúdolja el magába, a Hajós András Hello Tourist nevezetű számát. És akkor beülünk a kocsiba, és keressünk az aranyat. Mindenkinél van kis piros Walkman. Oké? Senki nem veszik. Oké? Ja, ja. Aquapark. Autentikus tigrisőrs. Itt kanyarodott fel arra, ez. Aha. Itt volt egy zuhanó, csobbanás, kamikáze, és utána itt kamikázét tovább. Egy görög sportoló, még nincsen beolajozva. Lehet egy futó vagy gerelyhajító. Lehet, hogy valami gerelyhajító. Olyan töltve. És nézd,
puha pinga, vagy Aha, mi? itt meg a... Vagy volt ez a pingas vicca, elvigyek. Nem, hát nem tudom. De Pont benne van a szökke. Kislány. a szállak A Kristóf mint méretadó látszik az oszlophoz képest, hogy az oszlop alja milyen nagy. Legalább 10 láb széles a Kristóf ládához képest. Ezt majdnem leborítottam. Csak nagyjából látszik, hogy mekkora a pillér, hogyha Anikó akkora. Arra! Jó, hát nagyjából azért látszik. Szóval ott van lent a Józsda. Ott van lent a Józsda, itt meg a lezárás. Ez annyira jó, hogy a turistákból élnek. De még egy Információs táblát se raknak ki a pénztárhoz, hogy fele le van zárva. Hát meg a pénzt azért bekérték. A belépő, hogy ugyanannyit kértek el. Hol? Ott.